Nagy levegő, kifújjuk. Mindent lassan mutatok. Belégzésen lassan, de tényleg, hogy a combot dolgozom föl, térdelsz, kinyújtanak, karod. Nem mondtam, hogy vigyázni kell egymásra, mert itt oldalra hozzuk a két karot. Egyikőtök legyen előrébb, hátrébb. Még egyszer elkezdjük. Bocsi. Igen. Utána már jó lesz, csak itt az elején van egy ilyen kavarás. Jó? És nem pedig legalább ezt a combosat amúgy is akartam, hogy még gyakoroljuk. Egyébként, csak mondom, nem szívesen, hogy háromszor üljünk be, de legalább most ismétljük. Belégzés, szép lassan emelkedünk, térdelő helyzetben nyújtod a két karat. Aztán oldalra hozod lefelé néző tenyérre, ballábbal lépsz ki, szépen, nagyot, amikor el tudsz, és balra fordulsz, tehát csak a csípő fölött, balra, középre vissza, jobbra, a parttól nem férsz, imitál, igen, középre vissza, és gyere balra, le, bal kéz lent, jobb kar fönt, belégzés közé. Aha, érdekes, hogy itt is ilyen hajlongások vannak, ugye? Volt, de a kapcsolatban erre asszociálnak, látszik. Egy kicsit előre viszed a súlypontot, és a bal kar rézsútosan nyújtózik, jobb lábadat, ha tudod, ide fölhúzod, ha nem tudod, csak oda nyúlsz, az is tökéletesen. Két agyféltekét összehangoljuk az, hogy megcseréljük a homloktartást, így van. Nagyon jó, nem baj, ha nem éred el. És gyere vissza, leteszed a csuklódat a válvonalában, és 3 nagy macska domborít, kilégzés, belégzés, egyenesít, kifúj. Ez is egy nagyon jó sorozat. Ebben például ez a macska is nagyon jól tud esni a hátunkon. És a 3 macska után lábújra hozod a tartót, fél tenyérét előrébb rakod a tenyered, és így jössz fel hegypózra, vagy lefelé néző kutya, amiben behajlítva marad a lábunk is, van olyan, ugye? Behajlított térdel úgy, hogy egyenesen hátul közel van a kezed a lábadhoz, meg azt a pádát, azt dobd el onnan, az úgy nem jó, hogy ott van. Na és akkor a bal lábadból csak kicsit lassan csináltuk, de fölemeljük, behajlítva, amilyen magasra csak szeretnénk, nem kell nagyon, vissza. Ez az, jobb láb, vissza, és széles tettesz, nyújtóz, olyan széles, hogy a kocakodnak jól legyen. És itt úgy fogunk följönni, hogy lépegetünk a kezünkkel, lép, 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 emelkedik, nyújtózik, lezár. És akkor elvileg oda kellene érkezni, ahol voltunk. Na most már akkor tudjátok. Picit egyébként lehet szakálni régésút, és akkor ki fogod tudni nyújtani, itt is, nem tudom, és akkor... Meg erről is tudok egyébként venni. Ti is elfértetek ott, ugye? Na jó. Ez lesz a térdelő. Ebből is legyen 28 körül, ha másik. Amíg megjegyezzük, gyere! Szóval ráhangolódunk, és belégzés, nagyon lassan emelkedsz, nyújtod a két karra, nyújtod is, kilégzés oldalra viszel, kilépsz, belégzés, kilégzéshez balra, ugye minden balra kezdünk, oké? Belégzés közé, minden balra, utána jobbra, kilégzés, nem is mondom a légzésnek folyamatos. Kilégzés le, balra, belégzés közé csak van, kilégzés jobbra. Lélegezz tényleg közé, folyamatosan jobb kéz fogja a jobb bokát, vagy legalábbis oda nyújtózunk, a bal fogja, és már csak egy macska innentől fogva. Tehát csak domboríts, egyenesíts, lábújra húzod a talpad lefelé néző kutya, vagy hegy, nagyot nyújtóz, bal láb kiemel, visszatesz. Ez nagyon jó, az a korított testhelyzet neked is, a babának is. Szélesebb tesz, nyújtóz, kifőd a levegőt, belégzésen lépegetve, föl emelkedünk, nyújtóz a két karral és na, melyik tetszik jobban? Vagy hát nehéz összehasonlítani, de jó? Tetszik minden? Na, azért két kör még legyen. Egyet megint úgy, hogy mutatom, utolsónál nem mutatom, szép lassan. Azaz. Kiléptünk, oké. Jobb kéz
Jobb hozzá. Bal kéz. Na, egy macsek. Fúj. Egyenesült lábúra az előrébb terület hegy. És bal, vissza, jobb, vissza. Nyújtóz, nyújtózom. Lépeget. Emelkedünk a karral és lezár. Úgy kényelmesebben egy dolgot szeretnék megmutatni. Itt voltál macskában, tényleg tedd egy picit előrébb a tenyered, és innen tolod föl magadat, akkor pont jó távolság lesz a karod a lábattól, és csak annyi, hogy nem idáig jövünk, hanem megpróbálj tényleg jól belenyújtózni, oké? Ez nagyon jó így a gerincünknek.